Indulunk. Ide menjünk erre az első felére. Hova? Ide, már úgy megyünk fölfele. Úgy ide erre az oldalra. Így. Ide az ablakhoz. Ide az ablakhoz, ide beállunk. Aha. Elcsukják a rampát. Most aztán. Azt mondom, miért látok mindenki arra felé, még mit kérdeznek a domtetőt, vagy mi? Majd rájönnek. Ez egy gyors. Aha, figyelj, bassza neki. Hát figyelj. Dancing till the morning light, living in the sunshine, sunshine. Everything is feeling right, feeling right. Most vettem fel meg minden évet ide van. Megállunk, akkor még gyors pasztálunk egyet rajta. Na itt vagyunk már, ott a idő. Ott a kikötő. Leszállás! Mennyivel idegebb van?
Csinálunk egy selfie-t, more. Ott a hambis. Az egy nagyon fontos motivum ennek a tónak a partján, a hamburgeres. Higgyel nekem, kurva jó. Úgyhogy arra mindenre rá kell menni ma. Közösségi média feltöltés. Igen. Ennyi. Az fontos. Az fontos. De járás, Kaci! Bemegyünk. Ott van az Ishold. Nem megyünk arra. Erre megyünk. Azt mondja, hogy... Ne. És akkor... Ez a sztori. Rendesen idő van, kajáda van, minden. Ilyen... Ott lehet majd visszacsekkolni, amikor mész lefele, ugyanazzal a jeggyel. De ezt meg tudod venni izének is. Meg tudod, itt van-e? Meg tudod venni úgy, hogy retúrba veszed. Meg tudod venni úgy, hogy csak följössz egy irányba. Meg ugye családi idő van, hogy akkor per főre kedvezmény van. Egy irányba jössz, akkor vagy gyalog, vagy biciklivel, vagy akármi más lófassza. Meg, hogy elég, de van napi egy is. És akkor itt jössz mész egészen, mint a hülye gyerek. Van, aki ilyen biciklivel akar baszkulódni. Na, 1535 méteren vagyunk. Na, de ennyivel hidegebb van tényleg. Na, csak innen még lehet még följebb menni. Ugye síelni még vannak a szabad felvonók, meg stb. Úgy ott arra a háttérbe. De én nem síelek, úgyhogy gyűjjön ide faszom. Nézd meg, rendes idő van. Látszópark, Valaspark, itt idő van, van egy kecske kuncsorgott itt, bazd meg a idén is, minden. Múltkor. Halál komolyan, 5 éve. Tehát múltkor volt. Úgyhogy itt időn, kimegyünk a szélre, körbe salmozunk. Ennyi. Megállapítottuk, hogy durva. Ott kötelező csokolódni ott a Szívesnél, ott mindenkinek, ott az anélkül le nem menjen senki. Nem. Én sem mennék oda ki lefidészelni. Ennyi nézzünk körül arra hát. Akkor itt nem csinálsz ilyet, hátulról. Várjál, megcsinálom hátulról, mindjárt vagyok. 在寂静的夜晚，我独自徘徊，回忆旧习的点点滴滴，你的笑容在脑海独自。 Együk lefele, a nyomorba, érted? Azt figyeld. És figyelj, az olyan érted, nem akarsz érni, meghalni, legyél buszsofőr, érted? Vagy álljál be abba a szarba. Na. Becsapódásra felkészülni. Ist immer im Auto, da haben die gar nicht Itt meg fel se vettük, érted? Mindegy. Valószínűképp. Ki fogta meg a sadjam? Nem baj, te voltál. Elég baszódik, ez rampa.
Ha? Sofőr bácsi. Nem giga baj. Tud mennek érte, mindjárt lefeked. Több villámságot. Elvtársak. Alig visszanézni odafő. De ott kemény, nem? Onnan rosszabb volt lenézni, mint Ugye? Na, ennyi volt. Aki akarja, menjen fel, nézze meg. Császkáljatok. Lehet kajálni, túrázni, lejönni, amivel akartok. Vagy csak úgy. Aki itt van, legalább egyszer menjen fel. Kurva drága, de azért szerintem egyszer érdemes rájönni, nem? Vagy felmenni. egyszer érdemes rájönni. Egyszer érdemes rájönni, meg belejönni. Egyszer ráülsz, akkor utána... Ennyi, hozzászoksz ér, akkor hozzászoksz ér. Na jó van, ezt a snittet zárjuk, megyünk, megnézzük a vizesést. Megyünk át a vizeséshez. Mi ez? Szálva vizesés, nem? Aztán az.